Sziasztok! Tegnap nap-Uránusz tűpontos együttállás volt, ami jelentős változásokat okozhatott egyes embereknél, úgyhogy most megnézzük azt, hogy a te személyednél okozott-e valamilyen változás, következett-e be valamilyen változás az előző megtekintéshez képest. Annyiban módosítottam, hogy most jegyenként nézzük meg, mert ugye ezt többen is megírtátok, hogy szeretnétek, hogyha így jegyekre bontanám le, és mivel eléggé megnőtt a nézők tábora, amit nagyon köszönök, ezért jegyenként nézzük, méghozzá a kérdező jegye, és ez az oroszlán jegyűeké. Tehát az oroszlán jegyű kérdező vonatkozásában, akire ő most gondol, ő milyen helyzetben van, azt nézzük meg, hogy ő milyen helyzetben van jelenleg, mi az ő helyzete pillanatnyilag. Lássuk. Megkérdezem. Itt az ő jelenlegi helyzetében ugye kijött az utazás, a kevés pénz, az ajándék, a féltékenység és a házasság. Ő jelenleg egy utazáson gondolkodik, vagy egy lelki utazáson vesz részt, ahol úgy gondolja, hogy kevés a megélt öröm, és ugye rákérdeztem, hogy mi a kevés, tehát itt kijött a pénz és a szerelem, tehát hogy minden kevés az életében, mind anyagilag, mind érzelmek tekintetében. Ő nagyon üres állapotban van, tehát így lelki szinten nagyon, nagyon kiürült állapotban van, nagyon vágyna egy pozitívabb megélésre, ami most éppen úgy érzi, hogy nincs. És van viszont benne félelem. Félelem attól, hogy az ő abbéli reményei, hogy jóra fordulnak a dolgok, és lesz öröm az életében, az igazából hamis álmok és hamis vágyak. És ő most ebben van. Illetve ő úgy látom, hogy egy tartós kapcsolatban van, ahol hát mondjuk féltékenység is felütötte a fejét, nem kicsit, mert hogy ellenőrzés, felülvizsgálat, irányítás, kontroll, tehát hogy minden is van abban a kapcsolatban, ami már mindennapivá vált, ami miatt jogosan érezheti azt, hogy ott se pénz, se érzelem, semmi nincsen, ott csak ellenőrzés van, és jelenleg ilyen nagyon negatív periódusát éli meg az életének. Erre szokták mondani, hogy a szerencsekerék éppen lent van, és innen már csak felfelé tud indulni, de ez mindig az adott személytől függ, hogy mikor lódul be, illetve az égiektől is, persze. Jó, akkor lássuk most azt, hogy veled kapcsolatosan milyen érzései, gondolatai vannak, hogy tekint ő rád, mi vagy te az ő számára, ki vagy te az ő számára, tehát hogy
pillanatnyilag ő mit gondol rólad, hogyan vélekedik felőled, mit szeretne tőled, szóval veled kapcsolatosan neki milyen gondolatai, érzései, vágyai vannak, tehát hogyan áll ő hozzád, hogyan áll ő te hozzád, a kérdezőhöz, aki itt vagy. És ugyan a férfi jelölőt laktam ki, de lehetsz te is férfi a kérdező, akkor helyettesíts be, kérlek, fordítva. Tehát hogyan áll ő te hozzád, akire te most éppen gondolsz, te, aki oroszlán jegyű, vagy napold aszcendens, bármelyik jegyed lehetséges az oroszlánban, bármelyik bolygót, fő vonalat. Bocsánat, hogy igazgatom, de az a kérés is volt, hogy úgy legyen, hogy jól látható legyen, úgyhogy azért igyekszem ezt így eligazgatni. Jó, mi pillanat, még egy dologra itt rákérdezek. Tehát azt kérdeztük, hogy neki mi a hozzád állása, tehát hogy gondolkodik te rólad. Nagyon szeret veled beszélgetni, nagy szerencsének tartja, hogyha ti tudtok beszélgetni, hogy egyáltalán te létezel, ez nagy szerencse az ő számára. Te jelented számára a stabilitást, az otthont, a biztonságot, viszont szerencsétlennek is érzi magát veled kapcsolatosan, vagy a veled való kapcsolatát érzi szerencsétlennek, vagy hogy szerencsétlenül alakultak a dolgok, még ez is lehetséges, mert az előbb ugyan láthattuk, hogy neki van tartós kapcsolata, akivel rengeteg bosszúsága van, nagyon sok vitája van, és ő a párjaként nagyon magányosnak éli meg az egészet, az egész kapcsolatát, ez az ő szerencsétlensége, így ez okozza a veled való szerencsétlenség érzését benne, és az utazással kapcsolatosan ugye megkérdeztem, hogy mire vonatkozik itt az utazás, és így kijöttek az ő félelmei. Félelmei a tekintetben, hogy még a jelenleg meglévő kommunikáció, beszélgetések is megszűnhetnek, és nem csak az utazás, mert annak attól is fél, hogy ezek megszakadnak, vagy a költözés, esetleg ha terveztettek egy költözést, akkor az sem fog összejönni, tehát ő ettől fél pillanatnyilag. Jó, akkor most megnézzük, hogy te, mint kérdező, ebben a helyzetben neked mit tanácsolnak a lapok? Mi az, ami számodra tanácsként érkezik a lapoktól? Mit tehetsz te ebben a helyzetben? Mi lenne a célszerű a kettőtök kapcsolatának javítása? Vagy tehát a kettőtök kapcsolatában, mert hogy ugye azt nem tudhatjuk, hogy igazából javítani kell, vagy mit, mert azt az égiek szerintem jobban tudják, vagy az univerzum. Szóval, hogy mi lenne a tanács, hogy te hogyan viszonyulj ehhez a kapcsolathoz, te neked milyen tanács érkezik, és megint nőjelölő, de te lehetsz férfi, akkor is neked szól ez a tanács most, hogy te hogyan állj ehhez a kapcsolathoz, ha az jegyed az oroszlánban van valamelyik.
Érdekes mód, itt ugyanúgy az utazással kezdődik, mint az ő előbbi, mint az ő gondolataiban, érzéseiben, a helyzetében. Tehát ez a tanács is arról, azzal van kapcsolatosan, hogy ti tervezhettetek egy ilyen utazást, találkozást, ilyesmit. De érdemes volna előtte egy gyógyulási ciklust is elkezdeni. Bocsánat, rákérdezek, mi ez a kígyó itt, mire vonatkozik. Igen. És milyen választás van itt? A kígyó itt a gyógyulásra, ugye kijött rá a csillag és a kereszt, tehát ez így ilyen sorszerű találkozás és sorszerű dolog ez, ami nem azt jelenti, hogy nem csak azt jelentheti, hogy nektek muszáj együtt lenni, hanem azt is jelentheti, hogy nektek ebből tanulni kell, ebből a helyzetből, ebből a kapcsolódásból tanulni kell, ami lehet ilyen karmikus tanulás, tehát hogy lehet, hogy az előző életben okoztatok egymásnak bármiféle, vagy mindegy, hogy kinek, de valószínűleg egymásnak bármiféle olyan dolgot, amit most meg kellett tapasztaljatok másik oldalról. Tehát lehet, hogy előzőleg te okoztál számára fájdalmat, és most neked kell megtapasztalni a fájdalmat, és ahhoz, hogy kiegyenlítődjenek ezek a dolgok, és most ennek van itt az ideje. Tehát mielőtt itt az utazáson gondolkodsz, vagy a költözésen, vagy a találkozgatásokon, előtte célszerű lenne erre a gyógyításra és a kiegyenlítésre fókuszálni, annál is inkább, mert hogy itt később is kijött az útkereszteződés lapja, amire rákérdeztem, hogy milyen döntési helyzet van itt, és kijött rá ugye a szerelem és a gólya lapja, ami az érzések és a vágyak, tehát hogy abban kell itt magadban rendet tenni, mondjuk így, hogy egyensúlyban legyenek az érzések és a vágyak, és az érzések ne írják felül benned vagy a vágyak ne írják felül benned az érzéseket és a józanész gondolatait. Mert amíg ezek így vannak, addig az élet felhősebbik oldalát éled meg, de ha képes vagy ezt így egyensúlyba hozni, akkor esetleg egy napsütésesebb oldalát is megtapasztalhatod a dolgoknak. Jó, akkor ez az, ami tanácsként érkezett. Remélem, hogy segít. Köszönöm, ha itt vagy. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, véleményt írsz, és minden jót kívánok. Sziasztok!